Elérkeztünk lóróparkos videósorozatunk harmadik részéhez. Az előzőekben bemutattam nektek a park történetét, láthattunk gorillákat, pingvineket, oroszlánfókákat, papagájokat, delfineket és flamingókat is. Most pedig megnézzük az orkasót, illetve körbe megyünk a parkban, a hangulatos trópusi sétányokon, ahol minden kanyar után egy újabb érdekes növény vagy állat vár ránk. A lórópark egyik leglátványosabb attrakciója az orkasó, amely lenyűgöző élményt nyújt minden látogatónak. Az óriási medencékben tartott előadás során ezek a hatalmas tengeri ragadozók elképesztő mutatványokat hajtanak végre, megmutatva intelligenciájukat, erejüket és játékosságukat. A show során az orkák és trénereik közötti különleges kapcsolatot is megfigyelhetjük. Az állatok tökéletes összhangban dolgoznak edzőikkel, akik kézmozdulatokkal és hangjelekkel irányítják őket. Az orkák látványos ugrásokat, pörgéseket és vízsugarakat produkálnak, miközben hatalmas uszonyaikkal csapják a vizet. Így az első sorban ülők garantáltan vizesek lesznek.
A Lóró Park nagy hangsúlyt fektet a természetvédelemre és az állatok jólétére, így az orkasó nem csak szórakoztató, hanem oktató jellegű is. Az előadás közben információkat is hallhatunk az orkák életéről, intelligenciájukról és a vadonban rájuk leselkedő veszélyekről. Ha Tenerife szigetén jársz, ez a lenyűgöző bemutató kihagyhatatlan élményt nyújt, amely garantáltan emlékezetes marad. A Lóró Park sétányain barangolva gyönyörű, élénk színekben pompázó papagájokkal találkozhatunk. Ezek az arapapagájok például Aramakaó ismertebb nevén skarlátara, élénk piros, sárga és kék tollazatukkal szinte világítanak a zöld növényzet között. Érdekesség, hogy az arapapagájok nem csak lenyűgöző színeikről ismertek, hanem rendkívüli intelligenciájukról is. Képesek megtanulni az emberi szavakat és hangokat utánozni, valamint bonyolult feladatokat is meg tudnak oldani. A természetben szoros kötelékben élnek párjukkal, és akár egész életükre hűségesek maradnak egymáshoz, ez a szociális viselkedés a Lóró Parkban is jól megfigyelhető, ahol sokszor párban vagy kisebb csapatokban láthatók. Ezeket nem a Katandra Treetops részlegen, hanem a park ösvényein barangolva, sétálás közben láthatjuk. Az egész parkot egy trópusi, egzotikus hangulat járja át. Hangulatos kis ösvények kanyarognak a pálmafák és a buja növényzet között, a látogatók pedig igazi dzsungelélményt kapnak. A növényvilág különösen izgalmas. Láthatunk különféle kaktuszokat, például Opuntia kaktuszfüge, Echinocactus grusoni, aranyhordó kaktusz és cereus féléket is. Valamint hatalmas monstera leveleket, pálmafákat és más trópusi növényeket, amelyek valódi botanikus kertté varázsolják a parkot. Érdekesség, hogy a kaktuszok a sivatagok túlélő mesterei, és rendkívül sokféle formában és méretben fordulnak elő. A néhány centiméteres gömbkaktuszoktól a több méter magas oszlopkaktuszokig. Egyes fajták, például a Carnegie gigantea, óriás saguaro, akár 200 évig is elélhetnek. Ami pedig különösen figyelemre méltó, a kaktuszok képesek a fotoszintézisre a szárukon keresztül, mivel a leveleik tövissé alakultak a vízveszteség csökkentése érdekében.
Az Orkasó után egy kis barlangos átjáró, az egyik legimpozánsabb látványosság, a fehér-bengáli tigris felé vezet minket. Ezek a hófehér szőrű nagymacskák igazán méltóságteljesen mozognak a kifutójukban. Tekintetük egyszerre volt nyugodt és tekintélyt parancsoló, igazi különlegesség őket testközelből látni. Érdekesség, hogy a fehér-bengáli tigris nem albinó, hanem egy ritka genetikai variáció miatt születik fehér bundával és kék szemmel. Ez a színváltozat csak akkor jöhet létre, ha mindkét szülő hordozza ezt a recesszív gént, emiatt rendkívül ritkák a vadonban és főként állatkertekben láthatók. A fehér szín nem jelent hátrányt a túlélésükben, de a természetben mégis szinte teljesen eltűntek, így a Lóró Parkban való megfigyelésük igazi különlegesség. A sétánk során találkoztunk óriás teknősökkel, amelyek nyugodtan pihentek a napfényben, és vidrákkal is, akik játékos mozdulatokkal úsztak a vízben, ők különösen a gyerekek kedvencei. Az akvárió részlegen is eltöltöttünk egy kis időt, és a medúzák látványa egészen hipnotikus élményt nyújtott, különleges UV és színes fényekkel megvilágított akváriumokban úsztak, ami kiemelte áttetsző testük finom részleteit, és szinte lebegő, földön túli hangulatot teremtett. A különböző fajok, mint a Cassiopeia andromeda, a Chrysaora fuscensis vagy az Aurelia aurita áttetsző testeikkel és lebegő mozgásukkal hipnotikus látványt nyújtanak, mintha egy másik világba csöppentünk volna. Az ilyen megvilágítás nem csak látványos, de segít abban is, hogy megfigyelhessük a medúzák mozgását, valamint a testükön belüli struktúrákat, például a csápokat és a harangszerű testformát. Ez a fényjáték lenyűgöző kontrasztot alkot a sötét háttérrel, szinte hipnotikus hatást keltve a látogatók számára. Ugyanitt az akvárium tengeri részlegén bohóchalat, papagájhalat és palettás doktorhalat is láthatunk. A
gyerekek számára igazi élmény, hogy élőben is találkozhatnak a Nemo nyomában című animációs film jól ismert karaktereivel. Itt úszkál a bohóchal, aki Némót idézi, a színpompás papagájhal, és persze a palettás doktorhal is, akit a filmben Szenillaként ismerhettünk meg. Ez a látványos találkozás igazán élénk és szórakoztató élményt nyújt, hiszen a színes halak vidáman cikáznak a korallzátonyok között, ami a valóságban még emlékezetesebbé teszi a látogatást a kisebbek számára. A bohóchalak különlegessége, hogy szimbiotikus kapcsolatban élnek a tengeri rózsákkal. Ezek a ragadozó korallszerű élőlények mérgező csápjaikkal védelmet nyújtanak a bohóchalaknak. Cserébe azok eltávolítják a parazitákat és táplálékot is hoznak számukra. Ez az együttélés ritka példa a természetben arra, hogy két egészen különböző élőlény ennyire harmonikusan tudjon együttműködni. Érdekesség még, hogy a bohóchalak mind hímként születnek, és ha a nőstény elpusztul, a domináns hím átalakul nőstényé, hogy fenntartsa a csoport szaporodó képességét, ez a nemváltás pedig igazán különleges jelenség az állatvilágban. A séta végéhez közeledve újra találkoztunk a chilei flamingókkal, akikről a korábbi videóban már esett szó. Most is ugyanúgy lenyűgözőek voltak hosszú lábaikkal és halvány rózsaszín tollazatukkal, ahogy kecsesen lépdeltek a parti fövenyen és a sekély vízben. Ezután egy eldugottabb, nyugalmas kis kertrészbe érünk, ahol különleges orchidák egész kavalkádja fogadott minket. A Lóro Park híres orchidea gyűjteménye több mint 200 különböző fajtát mutat be, köztük például a Phalaenopsis, Cattleya és Dendrobium fajtákat is. Ezek a virágok a színek és formák végtelen variációit kínálják, volt köztük hófehér, élénk lila, tűzpiros és még pöttyös is. A park ezen része igazi nyugalomsziget, ahol a természet szépsége teljes pompájában mutatkozik meg. És bár ezekben a videókban bemutattam ennek a csodálatos parknak a főbb állomásait, de a Lóro Park ennél sokkal többet nyújt. A személyes élményt sajnos nem lehet egy ilyen videóban átadni, még akkor sem, ha ilyen részletességgel látjátok azt. Rengeteg érdekesség, állat és növénykülönlegesség várja az ide látogatókat, így ha Tenerifén jársz, mindenképpen érdemes időt szakítani. Ezzel a videóval lezárul a Lóro Parkos sorozatunk, legközelebb már egy új helyszínről jelentkezem. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le a következő kalandokról sem. Sziasztok!